A Spira Van Huttei, a kerti gyöngyvesző, vagy a közönséges gyöngyvesző, miután elvirágzott, hát gyakorlatilag szépen ezek a hófehér virágok, amelyek ugye itt virágzatban tömörülnek, ezek nagyon szépen lassan kiürülnek, a szirmok lehullanak, és hát gyakorlatilag már csak ezek a virágzati tartó képletek maradnak. Gyakorlatilag ezek általában is szépen lassan maguktól lehullanak, akit azonban ez zavar, hát az vagy akár egyesével lemezheti őket, vagy pedig ilyenkor nyílik lehetőség a vegetációs időszakban a gyöngyvesszőnknek, a spirálnak a megmetszésére. Tehát virágzás után, amikor egyébként is szeretnénk, hogy a cserjéről az elszáradt virágzati képletek azok teljes mértékben lekerülnének, ilyenkor meg lehet vágni ezt a növényt, nyugodtan egy sövénynyírő ollóval bármilyen formát ki lehet neki alakítani, hiszen mondjuk egy május végi vagy egy június elejé metszésnél új formát adhatunk a gyöngyvesszőnknek, és új, friss hajtások növekedésére tudjuk sarkalni. Tehát egész nyugodtan a virágzás után a spiránkat azt vissza tudjuk vágni.